educational journey shapes our lives, and it also influences when we start a family. Yet access to education varies by region, determining our opportunities and impacting demographics. My name is Sofia Frigerdi. I've been working with families since 2010. And for years, my team and I have been studying how global changes are transforming family life. In this chapter, we investigate the educational solutions that can help answer our questions. Education sets the rhythm of life. It opens doors, sparks ambition, and defines when or how a new generation will come into being. But as the cost of learning rises, so too does the gap between opportunity and the families of tomorrow. Private schools are definitely very expensive. I do think that it'll impact people's decision to have kids or not. I do, yeah. Il va à la crèche en Suisse. C'est assez cher, mais après il ira à l'école publique, donc ça sera bon. Mais jusqu'à 5 ans, ils vont à la crèche en Suisse. Basically, if I wanted to go to school, I'd probably just have to pay myself. It's very expensive, especially in America, and there's not too many scholarships to get, money to go on your own. So I'm 23 and I'm still considering maybe going and just saving up some money. So that's what I'm doing right now, is just working, and hopefully maybe I'll go to school, because I do feel like I do need that school to kind of do better, in the world. I just feel like I'm not educated enough to get certain positions, in certain jobs. I'm kind of stuck, where I'm at right now. So I really do want to go back. It's just very expensive. I think people have to think about, do I want more than one child because it's so expensive to raise them? It's expensive to have a child, to have a kid. There are many good public schools where you can send your children, but expense of college is now almost astronomical. Education is the most important. It shapes people's lives, it affects their decisions about family formation, and it also very much affects the economy and the productivity and the competitiveness of a country. And it affects individuals' ability to adapt. El sistema educativo en México a nivel media superior es un sistema educativo tradicional que se establece dentro de la formación de conocimientos, donde profesionalizan al estudiante dependiendo la carrera que quiera elegir. Sin embargo, nosotros sabemos que esa educación es elemental para después poder elegir una carrera y tomar decisiones acertadas. Lamentablemente, la educación en México tiene un alto costo. Muchos pueden acceder a la educación gratuita como un derecho, pero muchos otros necesitan pagar un alto costo para poder estudiar, sobre todo en los colegios. A educação superior no Brasil é muito cara, principalmente nas que a gente chama de profissões de ponta, como médicos, advogados. O curso é muito caro. Então, um desafio nosso é trabalhar nisso, e, por causa disso, eu sou autor também de uma proposta dentro do governo que cria um programa chamado Bolsa Universitária, que é onde o governo paga as mensalidades para jovens em vulnerabilidade social, ou seja, de classes mais baixas, para que eles possam cursar o ensino superior. En países como Argentina, que son países con mucha pobreza, la universidad es uno de los pocos lugares que permite el ascenso social. Porque si uno no va a la universidad, no tiene forma de cambiar su nivel de vida. For many, education is the only way out of poverty. But opportunity doesn't look the same everywhere. Around the world, different models of education financing exist. In some countries, the state covers the cost. In others, students bear most of it through tuition, loans, or scholarships. Let's take a closer look at a country where access to higher education comes with targeted support, including income tax exemptions for mothers under 30 and the suspension or cancellation of student loan debt for those starting a family.
Egyetemünk 1769-ben került megalapításra, 15 000 hallgatónk van, és körülbelül 1/3 a hallgatónknak nemzetközi hallgató. Orvos-egészségtudomány területen mi vezetők vagyunk itt közép-európai régióban, és hogyha az európai egyetemeket nézzük, akkor is a 60. és 70. hely között van a Semmelweis Egyetem. Van olyan ranking, ami szakterületeket néz, ott a kardiovaszkuláris területen 31. a világon a Semmelweis Egyetem, de vannak más olyan gyógyszertan és egyéb más farmakológiával összefüggő terület, ott is 100-ban vagyunk. A gyógyszerész képzésünk 150-en belül van, és a fogorvos képzés is a legjobb 300-ban van benne. Büszkénk vagyunk arra, hogy mi családbarát egyetem lehetünk. A családbarát egyetem az azt jelenti, hogy az egész teljes kollektívánkat mi egy családnak tekintetjük. A családbarát egyetemen belül egyrészről számít az, hogy a munkavállalóknak milyen lehetőségei vannak, milyen pozitív plusz hozzáadott értéket tudnak elérni, illetve a családbarát egyetem az is, hogy támogatjuk gyakorlatilag a családoknak a kialakulását, és családoknak a megmaradását, és a munkával való családoknak való összekötését is. Tradicionálisan az orvos-egészségtudományt ennyi területet az állam finanszírozta. Ezt olyan súlyúnak tartja, gondolom én, az állam, hozzáteszem szerintem jogosan, amit felelősséget érez, hogy mindenképpen elég számú orvos legyen, azt úgy tudják elérni, hogy elég számú orvost is képezzen az állam, és ezt ő finanszírozza is. Mennyire érhető el külföldhöz képest például az orvos-egészségtudomány, akkor nem kicsit, hanem sokkal jobban állunk. Van az osztatlan egységes mesterképzés. Ez az orvos-fogorvos gyógyszerész nálunk, ez a képzés, és erre a képzésre 92%-a állami finanszírozott a hallgatóknak, és ez azt gondolom, hogy kevés helyen van így a világon, hogy valaki állami finanszírozással lehessen orvos. Az Óbuda Egyetem egy műszaki és gazdaságtudományi orientáltságú egyetem. Fiatal, 15 éves múlttal rendelkezik. 14 000 hallgatónk van, ebből durván 1000 hallgató az, aki külföldi. 90% az Óbuda Egyetemen jelentkező hallgatóknak államilag finanszírozott hallgató, és 10%-a önköltséges. Hogyha ezt a trendet szeretnénk megtartani, akkor értelemszerűen ebben a kérdéskörben a társadalmi hozzáadott érték, és ilyen szempontból a cégek által hozzáadott értéknek is emelkednie kell, és akkor viszont ebben a kérdéskörben az utánpótlás generálás, ami csak a magánszektor, az állami szektornak is a legfontosabb szempontrendszere, akkor az meg tud maradni, vagyis finanszírozhatóvá válik továbbra is ez a modell. Magyarországon egy nagyon komoly lépést jelentett, hogy a megújult felsőoktatási struktúra az többletfinanszírozást, de az is igaz, teljesítmény alapú többletfinanszírozást biztosít az egyetemek számára, így például az Óbuda Egyetem számára is. Az állam azért fektet be többletfinanszírozást, hogy képzettebb egyéneket hozzunk a magyar társadalom számára létre. Nemzetközi szinten fiatal egyetemként messziről indultunk. A Times Higher Education nemzetközi rangsoroló intézmény a második legjobb egyetemnek tekint az Óbuda Egyetemre. A 600-800. hely között mérnek bennünket, és szépen lassan a többi rangsoroló entitás tekintetében is, ha lehet így fogalmazni, küzdjük fel magunkat. Az ipari kapcsolataink köteleznek arra, hogy egy gyakorlatorientált képzési portfólió épülhetett ki az elmúlt évtizedekben, és ennek a hagyatékát visszük tovább, és úgy tűnik egyébként, hogy ezt kellően fogadja is a piac, mind a hallgatók tekintetében, mind pedig az ipari szereplők tekintetében. A hallgatói életút reformálásának egy fontos lépésfokát láttuk abban, hogy szeretnénk egy családbarát környezetet kialakítani, nem csak a hallgatóknak, hanem egyébként a munkavállalóink számára is.
Ma már nem csak egy saját bölcsődével büszkélkedhetünk, hanem gondolkozunk, hogy ennek a kapacitását duplázzuk, és ezzel párhuzamosan pedig időközben saját óvodánk, saját általános iskolánk, saját gimnáziumunk is van már, tehát gyakorlatilag a teljes életciklust végig lehet Óbuda egyetemesként vinni, és ebben a millióben nőni, belenőni. Maga a családalapításnak a kérdéskörét hiszem és vallom, hogy amennyire csak lehet, minél fiatalabb korban kell ezt elkezdeni. Ezért is volt számunkra fontos, hogy egy egyetemi jólétprogramot indítsunk. Ösztöndi lehetőségekre van szükség és lehetőség, természetesen az egyetemen az állam által biztosított ösztöndíjakon túlmenően természetesen többletpontokat biztosítunk számukra, hogyha egyébként az egyetemi felvételinél jelentkeznek, ne kelljen gondolkozniuk és racionalizálniuk a lehetőséget, hogy család vagy karrier, karrier vagy család. As education expands, its impact reaches far beyond the classroom, affecting when people start working, how they build careers, and when they start families. Around the world, more women than ever are entering higher education, a shift that also determines when and how families are formed. En Argentina, el 60% de los estudiantes universitarios son mujeres. Las mujeres son más que los hombres, terminan, o sea, finalizan las carreras mucho más que los hombres. En todos los niveles educativos, las mujeres son más que los hombres. No Brasil também, pouco tempo, algumas mulheres investiram muito na sua carreira profissional e aí acabaram abandonando o sonho de formação da família. A mi hallgatóink között 68%, tehát valamivel több mint kétharmad a hölgyeknek az aránya. Az, hogy az egyetem alatt vállalnának gyermeket, ez sincsen nagy számba, de ez azért már van. Műszaki felsőoktatási intézményként értelemszerűen a nemi egyenlőség az nem feltétlenül kiegyensúlyozott, de egyértelműen látható az, hogy a hölgyek létszáma az erőteljesen emelkedik. En México, 2 de cada 3 mujeres que se convierten en madres dejan su trabajo sin que sea su decisión. Creo que ninguna mujer en México y en el mundo tendría que elegir entre su desarrollo profesional y su crecimiento familiar. Porque al final de cuentas, las victorias públicas que han tenido las mujeres en el ámbito educativo, laboral y profesional no han sido correspondientes con las responsabilidades privadas que los hombres debemos tener en el hogar, lo cual genera disparidad y lleva a la mujer a tener que elegir entre 2 realidades que deberían estar integradas. Nos dimos cuenta que actualmente la tasa de personas que llegan al matrimonio es cada vez en una edad mayor. Las mujeres llegan a casarse a los 32 años y los hombres a los 37 años según el INEGI, el instituto que mide los datos demográficos en México. Nos damos cuenta que esto puede tener repercusión a aquellas decisiones donde la mujer decide tener estudios, lo cual es muy admirable. Sin embargo, eso hace que dejen para después el poder tener una familia. No Brasil, há movimento de mulheres muito forte para o ensino superior, principalmente aquelas que já são mães, que muitas vezes durante a sua juventude, certo, não conseguiram se formar porque estavam dedicando a sua vida na formação dos seus filhos e depois que os seus filhos se formaram, elas entraram nas universidades. Today, knowledge is not just an opportunity, it's also a matter of time. As women take on a greater role in education and the workforce, the rhythm of life moves with them. But perhaps the real question is not when learning should begin, but how we can make it more flexible and accessible so it doesn't push family life or future plans further out. And some are already exploring new ways to make education truly accessible for everyone. A YOLO AI az egy 0-24-es AI alapú magántanár, ami függetlenül attól, hogy milyen nyelven beszélsz, függetlenül attól, hogy milyen nyelven tanulsz, képes neked majdnem ugyanolyan hatékonysággal segíteni, mint hogyha
egy magántanárt odahívnál, és odaülne melléd, már rövid távon is képes lesz, vagy képes arra, hogy komplett olyan képzéseket átvegyen, amit eddig csak fizikai formában tanárok tudtak oktatni. Az AI-ban már ma óriási lehetőség van az oktatás területén azért, mert olyan helyekre, ahol nem volt eddig minőségi oktatás, olyan helyekre el tudjuk vinni a minőségi oktatást. Egyre inkább elkezdünk abban hinni, hogy igenis, ma már itt van az ideje annak, hogy egy megoldást tudunk nyújtani, hogy azt a 400-500 millió diákot, annak a diáknak lehetőséget adjunk arra, hogy legalább kiderítsék azt, hogy ők miben tehetségesek, hogy adjunk nekik egy lehetőséget arra, hogy ettől függetlenül el kell menniük dolgozni, de akár munka után ő azt tudja mondani, hogy igenis nekiülök, és ha van szorgalmam, van tehetségem, akkor van egy olyan ingyenes eszköz, aminek a segítségével akár képes vagyok kitörni. Looking closer, one of the greatest advantages of AI-based education is its ability to deliver quality learning to parts of the world where its absence has impacted generations. And it doesn't stop there. It can also support working adults and women navigating the balance between careers, life decisions, and the timing of motherhood. Me parece que hoy hay que empezar a pensar en carreras universitarias más cortas, más breves, más enfocadas al nuevo mundo. Y hay que replantearse si las carreras tradicionales, comunicación social, carreras vinculadas al viejo mundo del trabajo, a las ciencias sociales, todavía hay que mantenerlas como están o hay que cambiarlas radicalmente. Education shouldn't just be for children. It needs to be throughout life. You know, lifelong learning is a very important part of empowering people to have the skills and the knowledge that they need if they want to continue working at older ages. Onnantól kezdve, hogy ingyenessé tudjuk tenni a YOLO AI-t, onnantól kezdve én azt gondolom, hogy robbanásszerűen tud majd terjedni, és tényleg az lesz a célunk, hogy azokra a területekre eljuttassuk, ahol jelenleg a minőségi oktatás nincsen jelen. És ez a missziómnak a lényege, hogy ezt a technológiát, ezt elvigyem ezekre a helyekre, és a YOLO AI-on keresztül lehetőséget biztosítsak azoknak az embereknek is, akiknek egyébként esélyük nem volt a kitörésre eddig. So much of life is about adaptation to the realities of the present and being prepared for the future. And education is really the key for preparing people to make those adaptations. Quality education creates stable life paths, and stability makes starting a family more predictable. When people can plan their lives, they are more likely to plan for children as well. With accessible childcare, flexible work arrangements, and societal recognition of parenthood, higher education no longer stands in the way of having more children. Instead, it becomes one of the cornerstones of a sustainable society.